Sárospatakon a II. Világháború áldozatainak hősi emlékművénél megtartott megemlékezés keretében a 72 évvel ezelőtti Donkanyarban történt szovjet áttörés eseményeire és az itt életüket vesztett a II. Magyar Hadsereg katonáira emlékeztek a jelenlévők. Kun Szabó István vezérőr, Nagyon Honvédelmi Minisztérium társadalmi kapcsolatokért felelős helyettes államtitkára úgy fogalmazott, a magyar katonák embertelen körülmények között adták életüket hazájukért, embertársaikért. 72 éve, hogy történelmünk sokat idézett, tragikus sorsú hadseregének a sorsa, a Don mentén a túlerejű szovjet offenzíva következtében megpecsételődni látszott. A II. Hadsereg felszerelésben, fegyverzetben és ellátásban hiány szenvedő 200 ezer honvédjére és munkaszolgáltatására a rettenetes hidegben roppant előnytelen, elhárító és utóvéd harcok, és a több száz kilométeren át tartó visszavonulás fagyvilága várt. Az 1943 tavaszán hazatért megmaradt állomány ennek következtében már javarészt a háborús borzalmak, betegségek és szélsőséges időjárási viszonyok által lelkileg és fizikailag meggyötört és megtizedelt emberekből állt. Rájuk, illetve hősi halált halt, betegségben és fagyhalálban elhunyt társaikra, itthon maradt szeretteikre emlékezünk. A történelmi eseménnyel és a veszteségekkel kapcsolatban kiemelte, hősi tettükről való megemlékezés valamennyiünk kötelessége. Megállva egy pillanatra fejet hajtunk a magyar katona becsülete, a magyar katona tisztesség előtt is. Azon magyar katonáink előtt, akik egy nemzet katonáinál sem voltak alávalóbbak a II. Világháború teljes sorában. Kötelességtudatból harcoltak, helytálltak akkor is, ha nem határaink védelméért, hanem egy közvetett cél érdekében vezérelte a katonasors őket, így a Don mellé és a áldozathozataluk célja nem is volt mindenkor világos számukra. A megemlékezés keretében a jelenlévők egy műsort is megtekinthettek a Farkas Ferenc Alapfokú Művészeti Iskola és Nagy Zsolt előadásában, majd a Füzéri Hadtörténeti és Helytörténeti Kör tagjainak közreműködésében a jelenlévők elhelyezték a megemlékezés koszorúit.